kedvem, ámban azon fogjátok, szeretettel borrálni a tanárnőt, aki egy kis előadással készült számunkra, a Magyar Nyelv Szépségek címmel. Én többet nem beszélek, átadom a szép konitának a parancsolatot. Szeretettel köszöntelek benneteket. Erről járnak annyit elmondanék, hogy amikor kedves kollégám, Zúlya Már tanárnő megkérte az előadást, akkor azt mondta, hogy valami érdekességekről beszélek, amely magyar nyelvvel kapcsolatban. Amikor így próbáltam azt állítani, hogy mégis hogy épüljön fel az előadásom, akkor ez volt persze az egyik vezető szempont, hogy megfeleljenek a kívánalmat, meg szeretném, ha az előadás érdekes lenne. De azt is szeretném, hogyha bennünket, akiknek az anyanyelvünk magyar, egy kicsit motiválni tudnám a büszkeségünket, ami miatt töltött el bennünket. Aztán az is szempont volt az előadások során, hogy egy icipici legyen tudományos, tudom, hogy ez ebben az időszakban és ilyen melegben már hazudizmusnak tűnik, hogy magyar nyelvvel kapcsolatos előadásokat hallgatunk, illetve tartunk, de talán jobb, mint a hűvösben. Tehát egy icipici tudományos és még pedig olyan tudományterületen, ami talán nem annyira ismert, mégis nagyon sokat mondó és jó, hogy valaki tudunk róla. És ebben ezen a tudományterületen egy kicsit arra vagyunk maradva egyébként a ezt az egyszerű címet választottam az előadásnak, hogy beszéljünk magyarul. És akkor nézzük az első diát. Honnan tudjuk azt, hogy magyarok vagyunk? Hát összeszedtem néhány dolgot, ami kétségtelenül utva lenne a körülményre. Például több tejföld használunk, mint a csapot. A paprika az legalább olyan fontos, mint a só és a bors. Biztos, hogy van olyan, akik Attilának, Jánosnak, Józsefnek, Lászlónak, Istvánnak, Nyitnak, aztán nem beszélünk Teriszája. Valami több percen keresztül fogjuk folyamatosan háromkodni, úgyhogy meg is mindent egyébként azt a aztán tudjuk azt is, hogy mi a bogácsa robostoltak a műkös kalács közelé, turóhoz és rendesül szeretjük is őket. Számunkra a Mici Mackó és a Flintstone kalács sokkal viccesen szinkronizálva. Tudjuk azt is, hogy a részvágyi különrész angyalát az igazából egy károkodás. Azt is tudjuk, hogy minden zseminek, hírességnek van magyar kapcsolata, vagy csak szintán magyar. Mindenkinek elmondjuk, hogy a kocka magyar találmány, madártéjét eszünk desszertre. És magyarul beszélünk a külföldiekkel, mert lassabban és hangosabban értség. És hát a mesék nálunk nem úgy végződnek, hogy örökké boldogan élnek, hanem hogy boldogan élnek, ezeket a kijelentéseket azért biztos nektek is feltűnt három témakoré lehetne rendezni. Szerintetek mi lenne az? A kaja, így van, aztán... Másik, akkor megmutatom a kaját, biztos, hogy tényleg egy időban érsek vagyok, tehát az étel, a nyelv és a gondolkodás. Hogy ezek milyen kapcsolatban vannak egymással, ez most azért teljesen kimerítően nem borkanám ki, de nyilván érezzük, hogyha üres a hasunk, vagy elrontottuk a hasunkat, vagy éppen jól beleltük magunkat, akkor nehezebben megy a gondolkodás. Aztán a gondolkodásunk meghatározza azt, hogy mi hogyan táplálkozunk, ez egyértelmű. Nyelvétel kapcsolat, ez érdekes, de azért nem nagyon elszok az adott ételnek, amelynek a nevét nem ismeri, és hát ezek közül a legbonyolultabb, és itt már egy tudományos területet élhetünk, hogy nyelv és gondolkodás kapcsolata. Na most jön az a része az előadásnak, amely érdekességekről fog szólni a magyar nyelven kapcsolatban. Tehát nem tudom, hogy ezek közül mi az, amit ismertetek, de hogy ugye kb. 6000 nyelv van a világon, és azoknak a száma, akik a magyar anyanyelvként beszélik, az első ötven között van. Aztán azt nyilván hallottatok már a nyelvrokonságról Európában, ugye szinte minden nyelv az indoeurópai nyelvcsaládba tartozik, kivéve a magyar, az északi, a baszkok és a törökök. Azt is szoktuk mondani, hogy rokonokkal nem rendelkezünk, rokonokkal rendelkező rokontalan nép vagyunk, mert már tudjuk, hogy a legközelebbi nyelvrokonaink, ugye a mongolok és az osztrákok, vagy ahogy magukat nevezik a ma
másik és a partig, és akkor mindenkel is milyen rokonsága vagyunk. Ezt hozzáteszem, hogy a tudomány jelenlegi állása szerint, mert azért nagyon-nagyon sok tisztáltatlan dolog van ennek a nyelvrokonság közösségnek hátterében. De az is kétségtelen, hogy nem értjük meg egymást, nem értjük meg a finneket, nem értjük meg a bogorokat és az osztjákokat. Aztán azt nem tudom, hogy tudtátok, hogy a farmer az csak a magyar nyelvben jelent nadrágot, ugye, angolul azt úgy hangzik. A farmer az pedig, aki a maga földbővést jelenti. Aztán egy nagyon érdekes, általában arról beszélünk, hogy múlt jelen jövő három időnk van, de hogyha megnézzük az igék alapját, ugye a modus morfológia alapját, akkor valójában arra jövünk fel, hogy ez a jövő idő, ez egy csak egy ilyen áll idejő, mert hogy valójában csak egy segédjében tudjuk érzékeltetni, és valójában ez egy jelen idő, hiszen azt, hogy meg fogom csinálni, az tulajdonképpen azt mondom, hogy meg fogom magam és megcsinálom. Tehát ez csak egy érdekesség. Aztán nagyon különleges dolog, és itt el szokták veszíteni a nyelvtanulmány a gyerekek és a fonat, hogy a valami és tárgyas dolgozása is van az igényeknek, de ez nem csak a magyarban van így. Nagyon érdekes, hogy nálunk valamelyik nyelvrokonunknál, valamelyik indián nyelvben, a kecskvában lehet ezt észrevenni. Aztán óriási a tömörítő képessége a magyar nyelvnek, egy szóval egész mondatokat kifejezni, de ha segíthetek, szeretek, látok, vártalak, hogy ezt az angol sokkal körülményesebben. Can I help you? I love you. I can see you. Vagy I was waiting for you. Tehát sokkal bonyolultabban tudja érzékeltetni. Aztán azt akarom mondani, hogy az eredetű kérdés az, amire csak egy lefelés nem lehet válaszolni. Hát ez sem igaz, mert a magyar például kogetőtővel is tud válaszolni az eredetű kérdésre, pedig csak kattintjuk fel. Aztán azt is tudjátok, hogy nálunk a bemutatkozáskor, ugye más a sorrend, először a családnevet és utána mondjuk a keresztnevet, ez a kínaiban és a japánban is így van, egyre a más nyelvektől. Ez azért van így, mert nálunk a család és a keresztnevi jelző szerkezetet alatt, és a magyarok jelző, amikor jelző szó előtt áll. Aztán a dátumokat is fordítva mondjuk, mint például az angolok, ugye mi az általánostól vagyunk az egyes felé, és nem fordítva. Tudjuk, hogy az angol nyelv például tele van, azért tudom, hogy az angol, amit a magyarok után ezt beszélem valamennyire. Tele van passzív szerkezetekkel, a magyar ezt csak nagyon töredékesen használja, ehhez a közbeszám harmadik személyi alakot használja, tehát nem mondjuk azt, hogy a bankon, a bank ki van, ahol van, hanem a bankon ki, ahol. Tehát ugye az angol, az rengeteg passzívot használ. Nálunk az örökké kerület is lehet ragozni, például mennem kell, ugye? Aztán a szótárban nálunk nem a függvényéke némi alapszerepel miért vajon, ugye? Akkor a szótár kinyitod, látod, hogy to be, to go, stb. Tehát miért vajon? Azért, mert muszáj, hogy érzékelhető legyen esről, adott ige, például ikes vagy nem ikes ige. Tehát, és ez csak akkor tudjuk érzékeltetni, hogy egy harmadik személyi alapot használjuk. És hát azt is tudjuk, hogy náluk nincsenek nyelvtani nemek. Nem tudom, tényleg tudom, hogy a román nyelvben, vagy a románban tudom, hogy a szlovákban is vannak nyelvtani nemek. Szlovákban is vannak, tehát ez egy nagyon érdekes dolog, ez lesz majd egyébként a fő téma. Na most akkor, most jön a büszkeség, tehát itt tartott az érdekesség, most jön a büszkeség, hogy hogyan látják mások a magyar nyelvet, erre vonatkozóan szedtem össze néhány dolgot, és ezt időben a végtől a ma felé haladva fogjuk sorra venni. Ugye egy humanista tudós a 15. század végén még azt mondja a magyar nyelvről, hogy a magyarok akár urak, akár parasztok minden egyazon szavakkal élnek. Ugye azért azt hozzá kell tenni, hogy a 15. században azért magyar nyelv még nagyon kezdetleges állapotban van. A legkori legjelentősebb költő, ugye a Spartus is latinul írja a verseit, meg nincs sajnos, tehát nem tudja a magyar nyelvet használni, mert nyilván is humanista tudós volt.
De már 1609-ben, ugyanakkor Szent Simonnár Albert megírja az első nyelvtanát, akkor egy késői humanista tudós azt mondja róla, hogy bár akadtak, akik a kétségbe mondták, hogy a zavolától magyar nyelvet nyelvtani szabályokba lehetne foglalni, de azonban kiváló munkával alaposan megcáfoltak őket. Aztán 18. század elben a romantika nagy gondolkodója, népi kultúra fontosságának köztudatba emelője mondja, hogy van a népnek kedvesebb valami a magyar nyelvet kapcsolatban, van a népnek kedvesebb valamilyen, mint a nyelve, benne él egész gondolatvilága, a múltja, a története, hite, életalapja, egész szíve, lelke. Mezopáti Bíboros volt, talán már hallottatok, ugye 19. század elején 58 nyelven beszélt, csak kiválóan beszélt magyar és négy nyelvjárás van, ugye a magyar nyelv egészen a 19. század elején, tehát a nagyjából a nyelvművelő mozgalmakig, csak nyelvjárásokkal létezett, nem volt egységes köznyelvi változata, de ezek közül Mezopáti Bíboros négy nyelvjárás beszélt, és ő például a görögel és a latinnal egy rangra emelte a magyar nyelvet, és nagyon fontos az utolsó mondat, hogy úgy látszik, a magyarok maguk sem tudják, hogy nyelvük milyen kincset rejt magában. Mezopáti pedig kultagja volt a Magyar Tudományos Akadémiának. Egyébként a magyar nyelv szépségéről, hangzásáról nagyon sokat lehet hallani, ennek egyébként az az oka, hogy 14 magánhangzó van a magyar nyelvben. Ellentétben ugye ez egy nagyon nagy kontraszt a szlovák nyelvvel, amely nagyon jól tűri a más alhangzó gondolódásokat a magyarban, minden szótagban van egy magánhangzó, ettől lesz olyan szép dallamos és gyönyörű, vagy például a német nyelvi jelvés, a németül nem lehet időn értékes verset írni, ugye, mert egyszerűen az lehetetlen. Aztán Japán a Lima, aki a történeti hangfejlődés törvényszerűségeit ismerte fel, azt mondja, hogy a magyar nyelv logikus és tökéletes felépítésű, felülmúlt minden más nyelvet. Aztán a márciusi, 48. márciusi forradalom tájékán Simpson levelet ad Dunamellől, című írásában, magyar nyelv költői gazdag, hangulatos, tele van lelkesedéssel, eréllyel, minden nemű költői célra alkalmatos, bátor, és mégis gyöngéd, összhangzatos, dallamos és kifejezések tiszta. Aztán az egyik leghíresebb francia költő, már 20. században vagyunk, vallomása Magyarország, azon alkalommal, amikor Magyarországon jár, mivel a magyar nyelvet nem értettem, minden erőmmel az, amikor tudtam, hogy megérezze. Úgy éreztem, csupa erő. Nem ismerek ehhez fogható férfias nyelvet, szenvedelmesen férfias. És hát itt van egy nagyon érdekes, hogy a Szerb Anta utas és a Holdvilág című regényével kapcsolatban írt Anikán Szézár a Dogárkérbe 2004-ben, tehát már nem is olyan régen, hogy a magyarok tulajdonképpen nem is földi lények, hanem egy szuperintelligens földönkívüli faj, amelynek sikerült egyébként haladni az emberiséggel, és csak művei zsenialitása és nyelvű teljes érthetetlensége állulja előnye. És itt van, amely nekem talán a legkedvesebb, George Bernard Shaw drámaírónak a vallomása, hogy amiben interjú során említett, bátran kijelentettem, hogy miután évekig tanulmányoztam a magyar nyelvet, meggyőződésemmé vált, ha a magyar lett volna az anyanyelvem, az életünkben sokkal érdekesebb lehetett volna, egyszerűen azért, mert ezen a különös, ősi erőtől búzató nyelven sokszor a pontosabban lehet leírni a parányi különbségeket, az érzelmek titkos lezdüléseit. Aztán egy svéd orvos, Berglund, ma már, hogy van fogalmam a nyelv struktúrájáról, az a véleményem, a magyar nyelv az emberi logika csúcs terméke. Stálemed atomfizikus, új jeles felfedezése, ami szerint egy nyelv van, és ez a magyar. Na hát ez volt a büszkeség, hogy tényleg valamiért nagyon különleges ez a nyelv. Nyilván, hogy ez állami a hátterében is, hogy mi magyarok nehezen tanulunk meg más nyelveket, de a magyar is nehezen tanulunk meg bárki, teljesen is. És nyilván ez abban gyökerezik, ez a különlegesség, ennek az a következménye, vagy abban gyökerezik, ez egy két oldal kapcsolat, hogy a gondolkodásunk is egy kicsit negyedik. És akkor most egy kis pihenés.
megjelenésképpen egy kis illusztráció ahhoz, hogy mennyire különleges a magyar nyelv. Lépek egyet, és akkor közben, aki nagyon tartozik, a számolja meg, hogy hány kifejezést látunk itt a valar ügyével kapcsolatban. Gimondi Gábor nyelvecke. Egyik olaszolvasok rá, Gimondi, és felmerült, hogy milyen nyelv ez a magyar. Európában, hogy elmeséltem, ahogy tudtam, milyen képes a magyar. Elmondtam, hogy sok-sok prav van, és hogy némelyik mit kapar, és a szó nincs benne rejlik, a rengeteg árnyal, példaként meg csak így az ember állam, hogy marad. Elmondtam, mikor jár, mikor tudom, hogy megyek, részek, hogy ülök fél nálunk, s milyen, ha csak léptelek. Miért mondom, hogy gondolok pár, nyalódok, vagy fordok, s a sétáló szerelmes pár miért éppen annak. A vaddisznó, hogyha rohan, nem ugyan, tetszőrlet, és bár alapra majdnem olyan, miért más a törtetés? Mondta volna még azt is, hát aki fut, miért nem lopul? Miért nem bárki mezőn átvár? De tárt mártak valahol. Aki hibeg, miért nem libegs? Ez épp úgy nem levegés, mint hogy nem csak sárta vicces, levegés, nem levegés. Mit tesz a ló, ha koroszkál, vagy pedig ha várkázik, és a kumaszasok fordál, vagy a vagyokát bőrászik, lábát szedi, akkor kitér, a riadóz elszökel, nem rom be az, aki betér, s más nyelven, hogy mondja el. Jó lett volna szemléletet, mint mondatkozó, mint haladva, vagy milyen ügyeletni, egy szó, egy kép, egy szamat. A kis langyó, miért nem lóg rá, száguldó hovászalak, kívánszalok, miért nem kószál, s akik ülok, hol marad, bandukozó, miért nem bandat, és ha mogyog, mit mogyog, aki koslat, vagy paftat, vagy császkál és mogyog, nem csak árnyékat is rukon, s nem csak járműhogon, nem csak az áradatokon, s nem csak a kocsikozó, aki csellen, nem csak angol, kibesíszol, elinal, nem mondjuk azt, ki mit tanul, ha mégis a mese csal. Hogy a kutya lovagodik, sombolyog, majd meglapul, s ha ráfölgetszenek utódik, hogy mondjam ezt olaszul. Másik elmesettenkedik, sűrök, majd eljön. Ráérdekod, eloldalod, hogy mondjam ezt németül. Egy csavaró itt kóról, lézen lődő, csavarod, lődőröm, majd elvállalod, s öt év már nem szabadod. Ám egy másik itt tekerek, elárulj, akkor szemez, itt kóvájuk, tényfelek, franciákul, hogy van ez? S ha több, s fogja tömeg mértöződik, mikor tódul, vagy vonul, vagy hömpölyök, s mégsem hömlik, hogy mondjam ezt a hangot? A kis úrral miért nem oson? Vagy miért nem lépleget? Mindezt csak magyarul tudom. S tán csak magyarul lehet. Ah, sikerült megszámolni? 71. 2. Igen. Valami. És a számítanak először. De ez egy bőletes szár. Nincs ilyen nyelv a világon, amire képes lenne. Na, hát látjuk, tehát büszkék vagyunk most már kellő képpen, és olvasnak is. Vajon miért vagyunk ilyen nagy okosak? Talán genetikai okunknak vagyunk ilyen okosak. Ugye ez azért azzal lehet megcáfolni, hogy azok, akik a magyar nyelvet beszélik, de egyébként szláv zsidó vagy német, vagy török ősök jelentek, ezek egyaránt. Az iskolai oktatás miatt, tehát erről tudni egy külön olyan, de nem, hiszen azok, akik máshova járnak iskolába, azok, akik más országokban vannak, azok is nagyon okosak. Akár táplálkozási szokásainkról se lehet tudni, mert ezek nagyon eltérőek. Na most van egy olyan elképzelést, hogy majd magyarok azért olyan okosak, mert ugye a csecsemőkorunkban, még a cintra utáni néhány belüli életben is, hát halljuk a külvilági zajokat, rengeteg beszédet természetesen, és aztán amikor megszületünk, akkor az egyik legnehezebb feladatunk, a legnehezebb annyi tevékenységet igényből feladatunk, az a beszédet megjelenése elsajátítása, és mivel a magyar nyelv borzasztóan bonyolult, látjuk, hogy milyen szó nincsen rendelkezik, ez a nehézség a magyarok agyát fokozottan megterheli, és tulajdonképpen megjegyzi az agyunkat és a gondolkodásokat, maga a nyelvtanulás. Hát aztán ez egy érdekesség megint, hogy hogyan tanulunk megbeszélni. Ez is napjainkban úgy tűnik, hogy megnyúlni látszik, hiszen korábban azt gondolták, hogy a kisgyerekek tanulnak beszélni, hall egy szót, akkor abban a szituációban, amiben hallja, ahhoz sok dologhoz először hozzárendeli, vagy szóba jövök jelentősként sok minden
más is, de ahol ismétlődik, fokozatosan szűkíti a kör, és aztán ugye megtalálja, hát megtalálja a megfelelő jelentést. Ezt megcáfolták manapság, mint egy olyan kísérlettel, hogy kiválasztottak embereket, lejátszottak nekik filmjeleneteket, szituációkat filmen, hangnélkül. Nem hallottak semmit, csak egyetlen szót, de azt is az első kísérletben kifütyülték, utána pedig egy palancsa szóval helyettesítették. Ez nagyjából ugyanaz a szituáció, amit a beszéd elsajátításokról voltak a tudósok korában. És ki kellett találniuk, hogy az a kifütyült szó az mi lehet. Ugye, ez így szűrni kell szerepelni. Na, nem működött, nem úgy működött ugye az agyunk, mint ahogy ezt korábban feltételezték. Aki egy nagyon nehéz volt eltalálni, akinek sikerült, az is inkább az intuitív képességek közösen ráérzett és beugrott neki, tehát nem semmilyen leszűkítő mechanizmus nem működött. Na aztán itt van egy benneteket érintő dolog, ugye a kétnyelvű kis gyerekek az előnyel indulnak el. Hát szerintem mint köztetek nagyon sokan kétnyelvűek vagy mindenki szinte. Van. Úgyhogy ezt benneteket fokozottan érdekelhet. Csináltak erre vonatkozó kísérletet is, 63 kisgyerekek osztott a két csoport, az egyik egynyelvűek, másik kétnyelvűek voltak, és 5 feladatot kellett megoldaniuk. Egyetlen esetben mutattak a kétnyelvűek mindig ügyesebbnek. Ez az a szituáció volt, amikor a feladat végzés megzavarták valamivel. És ekkor a kétnyelvűek problémát ugyanúgy tudták folytatni, tehát bennük nem okozott ez semmiféle zavar. Vagyis ugye hozzászoknak a kétnyelvűek ahhoz, hogy állandóan kétnyelvűek, állandóan kétfelé kell figyelni. Főleg ott, ahol a szülő és a szülő közül az egyik így, a másik pedig ahol beszél. És ez a megosztott figyelme, ez a megosztott figyelmeleg képesség az, ami kétségtelen elő a kétnyelvűekkel. Egyébként már 2 éves korra állítólag ez teljesen kialakul a gyerekekben, ugye el tudja különíteni a kétnyelvet. Na a másik kérdés, hogy kétnyelv vagy a kétféle személyiséget jelenteti. Hogy érzitek, hogy amikor románul vagy magyarul beszéltek, akkor más embernek érzitek magatokat, vagy más a személyiségetek más eltérő oldalai kerülnek előtérbe, hogy érzitek ezt? Románul vagy tárolódás. Az jó, de a magyarul sok nagyobb tárolódások vannak. Na, csináltak egy vonatkozó kísérletet is, ugye ahol is vagyol kétnyelvűeknél, és hát azok a nők, akik nőbeszédét vizsgáltak, és akkor spanyol beszédük, akkor sokkal felszabadultabbnak érezték magukat, és sokkal nyíltabban és mesztelenül tudtak viselkedni. De ez főként azokra igaz, ahol a kultúra is eltérő. Tehát ahol az amerikai nyelvhez mondjuk egy ilyen nagyvárosi kultúra világ, és a másik nyelvhez pedig egy egész más kultúrális kötelék tartozik. Na most ez üzeneteket pedig érdekelt ez a dolog, hogyan választok magatoknak pár például. Aztán vannak még szempontok, de biztos már a beszédje vagy a nyelvhasználata. Ha megkérdeznék tőletek, eszetekbe se jutna, hogy ezt mondjátok, pedig úgy van. Erre nagyon sok kutatás szól erről, hogy általában a párválasztásban hasonló beszédstílus az borzasztó fontos szempont, erre vonatkozóan is csináltak kísérletet 2001-ben is a bevonásával. Jó. Jön ez a másik volt, igen. Aztán megnézték a házastár, hogy a beszéd, az emberi kapcsolatokban, a nyelvhasználat mennyire fontos. Megnézték a házastársak nyelvhasználatát is, az egyszerű helyzet volt, hogy házastárokat egymásnak által elültettek, és megkérték őket, hogy magyarázza el, hogy a felesége ezt mondja, akkor mégis mire gondolt, hogy őt fogalmuk nincs róla. Pedig azt gondolnánk, hogy akik közel állnak hozzánk, azoknak jobban értjük a
gondolkodását is. És mindent ezt a jelenséget hívják közeli kommunikációs torzításnak, ami nagyjából annyit jelent, hogy azt hiszük a másikról, hogy belelátunk, és mindent tudunk róla, és éppen ezért nem is gondolkodunk azon, hogy vajon mi mondhat, hanem előfeltelésekkel. Na most, ugye minden eddig felsorolt dolog hátterében ez a fontos probléma áll. Tehát látjuk azt, hogy a magyar nyelv különleges, nyilván a magyar különleges. Ez egy csirke? Milyen csirke? Ez egy tú, akart lenni. De meg egy szóval. Ez egy tú, akart lenni. Így van, tehát ez egy pontosan egy ilyen probléma, hogy mi a fontosabb, mi a meghatározó vajon a nyelv és a gondolkodás, ez egy nyelvfilozófiai kérdés. Volt korábban olyan nézet, hogy a gondolkodás elsődleges, hiszen a kisgyerek, aki nem tud beszélni, még az is képes gondolni, feldolgozni dolgokat, felismeri embereket, stb. Aztán később azt gondolták a tudósok, hogy a gondolkodás, hogy a nyelv az sokkal fontosabb, mint a gondolkodás, gondolkodás. Ma általában az az elfogadott, hogy oda-vissza hatnak egymásra. Tehát ezek ilyen kérdéseket sorakoztattak fel a nyelvi gondolkodásra kapcsolatban, vagy azonos az egyik beszélhetővé a másikat, lehetségesen nyelvnek gondolkodni például. Vagy a nyelv befolyásolja azt, hogy a világról gondolkodunk. Így is gondolkodni tanulunk meg, vagy a szavak formáját a gondolatokat. Ugye ezek a konkrét kérdések, a leggyakoribb konkrét kérdések, amelyek a probléma mögött van. Most az, hogy lehet a szavak nélkül gondolkodni, persze lehet, kéne lehetne. Például, hogyha azt mondom, hogy a hazafelé vezető út, akkor nyilván nem egy térkép jelenik meg a fejemben, hanem egy csomó érzés, egy csomó kép, ami az otthonommal, vagy éppen a hazafelé vezető útommal vonatásom közben történt dolgokra utal. Tehát igenis van, nem nyelvi gondolkodás, ez főleg képek, fantáziával, asszociációval áll. Ugye ez a kép itt azt illusztrálja, hogy mondjuk egy embert, aki az egész életét egy lakásban éli le, akkor nyilván azt fogja gondolni, hogy a csillagok azok villanykörtékben az égen, nem? Mert hát nem tudja, mihez kötni egyébként, tehát a tapasztalat is meghatározza a gondolkodást, de elképzelik a dolgokat. De hát egy magasabb szintű természetesen ez a propozicionális és fogalmi gondolkodás, amire azért van szükség, mert történeteket elmesélni például, vagy megtervezni folyamatokat, ezt fogalmak nélkül nagyon nehéz lenne, és ezután pedig nem tudjuk elképzelni. Na most nézzük akkor, az, hogy a képi reprezentáció, a világnak a képi jellegű feldolgozása, hogyan működik, erre vonatkozóan csináljuk két kísérletet. Csukjátok be a szemeteket, képzeljetek el egy egeret. És akkor állítsak mellé egy gyuszit. Gyuszit, te képzeld el a gyuszit, rendesen. Hány baj szóval a gyuszit? Akkor azért is, hogy elkerejtetted. De ezt meg, ha ezt most lerajzoltad volna, lehet volna baj szanyúszinak? Lehet volna miért? Mert az egér mellé kellett nyúszit, vagy is melyik lesz a nagyobb? Anyúszinak lesz. Van. De hogyha azt mondod, hogy képzelj el egy nyúszit, vagy képzelj el egy elefántot, vagy rajzolj le egy elefántot, és rajzolj mellé egy nyúszit, annak is meg tudod mondani, hogy hány vagy szokott.
örökvényét. Tehát, hogyha azt kérdezik, hogy nevezd meg minél több tulajdonságok a örökvényével kapcsolatban, csak örökvényét mondok, akkor ezek a tulajdonságok a leggyakoribbak, hogy zöldkerek nehéz nyáron veszünk. Hogyha fél örökvényét mondok, akkor pirosmagokat tartalmaz, édes, tehát akkor már sokkal egész más fogalmak kerülnek előtérbe. Ez azért van, mert megjelenik képileg a fejlődőben. De az emberi képzelet is nagyon sokféle. Mitől függ a képzeletünk sem egyforma? Ugye, az, hogy a csillag jegyekre ki mit képzel bele, ez is teljesen eltérő. Általában a legtöbb kultúrában, nyelven, szekér vagy valika, a magyaroknál ugye döntő szekér, de például az Egyesült Államokban nagy merőkanál, ugye? Nagy-Britániában eker, franciáknál nagy serfenyő, skandinávoknál káros szekerek, és Kelet-Ázsiában az északi merőkanál kék csillaga, Mongóliában kék isten, az araboknál pedig fokos van egy három jászoló követ. Ugye? Pedig ugyanazt látja, ez mégis máshogy nevezzük meg. Tehát a kultúra, nyilván a kultúrán határozza meg azt, hogy na most minden nyelv, és itt nem csak a külön nyelvek, hanem egy adott nyelvnek a nyelvjárása is három szempontból térnek el egymástól, kiejtés, szókincs nyelvtan. Most a korai felfedezések szerint, vagy feltételezések szerint a nyelv és a gondolkodás voltak kapcsolatára, különböző kísérletek, bizonyítások, kapcsolatára, bizonyítások, különböző kísérleteket végeztek. Ugye kezdetben azt mondták, hogy a nyelv az maga a gondolkodás, voltak a behaviorzisták. Tulajdonképpen Watson azt mondta, hogy hangtalan beszéd. Tehát ugye amikor nem tudom, mondhatjuk végig, hogy ti hogy szoktak gondolkodni, hogy valóban egy hangtalan beszéd működik olyankor. Ezt egy kísérlettel Jakobsen igazolta 32-ben, mert ugye elektromos aktivitást mért a torokizmaiban gondolkodás közben. De aztán később azt mondja, hogy a nyelv mennyire meghatározna, ennyire egyenlő lenne a gondolkodásra, egy másik kísérlettel megcáfolták, meg pedig Smith és munkatársai 42-ben, ez volt a híres Kurári kísérlet, ugye, ami egy nyílnek, ahogy itt van a Kurári ez egy növény, amiből az indián a nyílmérget készítettek, ennek izombénító hatása van. Na most Smith bevállalta ezt a kísérletet, bevette a kuráriét, és le is vélünk lélegeztetőgéppel kellett lélegeztetni, és hát az volt a kérdés, hogy tehát akkor nyilván nem tudnak működni ugye a beszélőizmok, amiket Jakobsen mért, hogy milyen hatása lesz ennek, és minden vége volt a kísérletnek, mégis emlékezett, de csak jelentés tartalmat. A konkrét szavakat nem tudott felidézni az abban az időben eltelt, vagy az alatt az idő alatt eltelt gondolataitól. Csak arra, hogy mikről gondolkodott, mikről volt szó, tehát jelentés tartalmakat fel tudott idézni, de konkrét szavak, amelyek eszébe jutottak volna nem. Na, ma az irányzatok ugye három, az ugye a három legfontosabb irányzat, van az erős megfogalmazás, hogy a nyelv teljesen meghatározza a gondolkodást, az érzékelést és az emlékezést is. A gyenge megfogalmazás szerint csak befolyásolja, gondolat, nem tudom, ki ismeri Orwellnek a 1984 című legnagyobb utópiáját, a Big Brother kifejezés az ebből a regényből származik, ezt kevesen tudják a nagy testvére, hogy egy teljesen mesterséges világ rosszágvételezett, vagy állított meg Orwell 1984-re, már szerencsére túl vagyunk ezen, ahol minden ellenőrzött, mindenhol a nagy testvérből egy kontrolami államnak figyelmezte egy istenképet, egyik Orwell istenkép a regényben, és ugye ebben például az új beszélnyelv, a nyelvből tiltottak minden olyan szót, ami arra lenne alkalmas, hogy az ember esetleg fellázadhatna a rendszer ellen, vagy tehát a tiltott gondolatokat ne lehessen végig gondolni. És hát a nyelvi relativizmus, az, ez a legfontosabb is, hogy a nyelvek közötti eltérések azok a beszélő gondolataiban is eltéréseket okoznak. Na és ezt három példával lehet illusztrálni, ezeket nagyon gyorsan végig fogunk
csatorni az első a hó példája. Ugye az eszkimók, tudjuk, hogy állandó tó, havas környezetben élnek, ez egy nagyon korai feltételezése a nyelv filozófiának, hogy az eszkimóknak sokkal több szavuk van a hóra, mert hogy több viszonyrendszerben helyezik ezt a dolgot. Tehát van külön szavuk arra, hogy hó a földön, aztán az esés közben lévő, a szállékozó, a hószállékozás, hogy az a hó, amikor iglut lehet építeni, vagy az olvadó hó, tehát mindenféle hóra külön szavuk van a nyelvben. Ez már a már városi lengerendárnak ezzel akarták a szoros kapcsolatot a nyelv és a gondolkodás között bebizonyítani, ez a Szerbély-Orféle hipotézis. Ők még 7 darab szót számoltak meg egyébként az eszkimó nyelvben, aztán ez valahogy 50 lett már, 78-ra, aztán 100, és azóta meg már több százon is beszélnek. Most az igazság az, hogy nem csak egy eszkimó nyelv van, hanem nyilván nagyon sokféle, és különböző, ott is nyelvjárások vannak, ahogy tetszik, és ezek különböző szavakat használnak a hóra vonatkozóan. Az angolban is nagyon sok szót vállalt, sőt ugyanannyi, mint a eszkimóban. És mindez nem bizonyítja azt, hogy az, aki a nyelv az érzékelésekkel is befolyásolja, hiszen például a filipinoknak 13 szavuk van, különféle is fajták, de ez nem azt mondja, hogy ők másnak is látják, amik is, vagy másnak érzékelik, hanem egyszerűen osztályozni kell, csoportosítani a kisfajtákat. Ez mire jó, az mire való, a szakértelmüket, a tudásukat. A festők természetesen sokkal több színt ismernek, a hordogósok pedig madarat. Na most a másik a színek. Ugye ez nagyon fontos, a színek nevei az általában nagyon régiek minden nyelvben. Tudjuk, hogy ez már fizika, hogy különböző színállapotban látjuk a tárgyakat, tükröződik vissza a fény, de a felületükről. De azt is tudjuk, hogy a hullám az egy folyamatos dolog, és azt, hogy igazából most folyamatosan mennek át a színek is, a spektrum színei egymásba, és most hol húzzuk meg a vonalat, ez most a zöld vagy kék, tehát ez viszont már nyelvi vonatkozású dolog. Például a navágóknál a kék és a zöld az egyetlen szó, az oroszoknak pedig két külön szavunk van, a sötét kékre és az égszínkékre. Tehát nem a kéknek valamilyen változata, hanem két teljesen külön szó. Tehát a nyelv az igenis befolyásos. És az alapszint neveket kell nyilván megvizsgálni a nyelvvizsgálatnál. Ezekre az alapszint nevekre az jelenti, hogy egy szóból állna, és nem tartoznak bele másik színnél érvényességi körökbe, és nem vonatkoznak a tárgyak egy meghatározott csoportjára, általánosan használtak. Az összes nyelvben 11 alapszint különböztet, vagy alapszint vizsgálhatunk, hogy ennyi alapszint van, tehát ezek azok a abszolút érték, ez az összes nyelv alapszintnek nevez 11, de ez tudnánként nem ennyi. Ezek a fekete, fehér, vörös, sárga, zöld, kék, barna, rózsaszín, lila, narancs és szürke, ugye ezek között a magyar barna, rózsaszín az nem szerepel az alapszín nevek között, hogyha erre emlékeznék. Aztán az egyes nyelvek abban különböznek, hogy hány alapszín nevük van. Például a dani nyelv, újvinyelmi nyelv, csak sötét világos. Sötét a milli, a bola pedig a világos. Ez a két alapszint van. Na most ez nagyon érdekes, ezzel kapcsolatban végeztek kísérleteket. Az első kísérletet 72-ben amerikai angol és dani beszélőket kértek meg. Arra mutattak nekik ilyen foltokat, amelyek különböző színűek voltak, és meg kellett nevezni a színeket, és ezeket a foltot utána pedig emlékezni kellett. Valamilyen memória feladathoz kötötték, hogy mi minden következett, hogy milyen formájuk volt. Na most hiába, hogy az angoloknál sokkal több alapszín van, a dani beszélők a nyelvi teszteknél abszolút nem maradtak, vagy a nyelvi a memória teszteknél volt az, tehát a memóriájuk az ugyanolyan jó volt,
hasonlóban, mint az angoloknak. Ez a kísérletet azt bizonyította, hogy a nyelvi kategorizáció nem befolyásolja a színérzékelést, nem befolyásolja azt, hogy hány szavunkban azt, hogy mit érzékelünk. De ugyanezt a kísérletet 2000-ben is megcsinálták, ekkor egy Pápua Guineai törzs beszélőivel, ők öt alapszínnevet használtak, és itt viszont a memória teszteknél már nagy különbség volt a két kultúra között, tehát az angolok jóval könnyebben teljesítettek. Ez a kísérlet pedig azt bizonyított, az előző, bizonyította az előzőnek. Aztán ma volt olyan kísérlet is, amikor angolokat és a tarahumarákat kértek meg arra, hogy azonosítsanak színeket, vagy igen, azonosítsanak színeket, és hát itt abszolút sokkal több árnyalatot meg tudtak különböztetni az angolok, hiszen a tarahok a mexikóiaknak nem volt erre elő kifejezése. Nagyon érdekes, ahogy a tél szervezetet észreérjük, milyen reflektort határozunk meg valaminek a helyét. Ugye itt kell valamilyen nézőpont, valamilyen referencia, valamilyen három ilyen referencia keretet használhatunk egy meghatározáshoz relatív, akkor magunkhoz képest határozunk meg valaminek a helyzetét. Aztán az intrinzikus, akkor valami máshoz képest határozunk meg a helyzetet, és itt abszolút, amikor észak-dél-kelet-nyugat. Az, hogy melyik térmeghatározása domináns, ez megint kultúra függő. De itt van, mert feladjuk, hogy a villanytanártól balra van. Ha azt mondom, tehát az a kérdés, hogy hol a villan. Villanytanártól balra van, akkor hogyha ez a válaszom, már pedig szerintem mi mindannyian ezt válaszolnánk a kérdésre, ugye? Mert mi relatív referencia keretet használunk. Az a másik, az intrinzikus referencia, a villanytanártól ránál van, hogy az abszolút a villanytanártól északra van. Tehát ez a lehetőség van, hát ezt mondjuk látom, hogy erre van észak. Na most osztályozták a nyelveket azt szerint, hogy az abszolút, hogy a relatív referencia kereteket részesítik elő. De látjátok, hogy itt a bal oldalon ezek általában sokkal kezdetlenesebb kultúrájú népek, amelyek természet közelben élnek, és nyilván akkor a tapasztalatunk alapján mondják azt, hogy erre vagy északra, vagy nyugatra, vagy keletre, és hát az európai kultúra rájú népek pedig abszolút a relatív, tehát az önmagukhoz képesség meghatározásokat használják. Egy érdekes kísérletet is, hogy erre vonatkozóan is van mutatni, a celtán nyelvvel kapcsolatos. A térkép mutatja, hogy a celtánok ezek Mexikóban a maják csoportját képviselő nép. Nagyon érdekes, mert ebben ez a nyelv azért érdekes, mert mindenki használja a jobb bal. Van kifejezés a jobb kézre, meg a jobb lábra, meg a bal kézre, bal lábra, ez ugyanaz, de csak a kézre látnak, tehát más testet az, hogy jobb bal tehát ez nem, egyébként semmire nem használják ezeket a kifejezéseket. Abszolút referencia kereteket használnak, tehát a hely meghatározáskor azt mondják, hogy valami éjszakra, amikor a délre, stb. Ezen a nyelven nem lehet például ezt a mondatot kimondani, hogy a fiú a fa bal oldalán van, vagy hogy az első sarkon fordulj balra, mert fordulj csendül, rágyul szabon. És akkor most mutatnék egy kísérletet, ami nagyon érdekes volt. Itt a négy doboz egyikében egy élményt helyeztek el. A celtál beszélőnek, a kísérleti lánynak ki kellett találnia, meg kellett nevezni, hogy melyikben van az élmény. Látjátok, hogy az első kép, ami be van kalibázva, abban a dobozban volt az élmény. Ez a kacsa, kacsától jobbra helyezkedik el. Most amikor megfigyelt oda, akkor megforgatták a tengelyt, és még egyszer megkérdezték tőle, hogy hol van az érme. Látod, hogy a kacsa elfordul, ugye? Tehát a kacsához, nem a kacsához viszonyította a hely meg,
ezt így talán jobban lehet látni. Megkérdezték, hogy mi volt benne, volt az érme, megforgatták a tenger, ugye a kacsa fordul, a kacsával szemben van. Most ebben kellett volna, hogy legyen, de ő továbbra is erre mutatott, mert ő neki ez semmit nem jelent, hogy a kacsa jobb vagy bal oldala, vagy mi ezt tette. Nem, mert nekik a jobb láb, meg a bal, az is csak a saját emberi test részeikre van, szóval van két különböző maguk a jobb és bal oldala. A harmadik, vagy a negyedik, bocsánat, a negyedik dolog, amivel a nyeres gondolkodás kapcsolatát szokták bizonyítani, ez a nem. Ez nem egy tagadó szó, hanem az emberi nem. Most tudjuk, hogy beszéltünk arról, hogy Szlovákban és a Románban is vannak nyelv, amit nem állt, tudjuk, hogy a magyarban nincs, az angolban csak a névmásoknál, franciában, németben, tehát a franciában bőnem, vagy himmel, a németen semleges nem is van. Jó, na most vajon ez pont-e arra vonatkozóan, hogy gondolkodunk a világból? Ugye látjuk, hogy erre vonatkozóan egy kísérletet végeztek, a kulcs szó a spanyolban nőnemű kifejezés, és a németben pedig himnemű, és asszociálni kellett a kísérleti alanyoknak jellemezni a tárgyakat valamilyen jelzővel. És abban, ahol, tehát a spanyolban, ahol nőnemű a kulcs szó, a kicsi aranyos fényes szavak voltak a leggyakoribbak, tehát egy pozitív, vagy a nőiséghez jobban köthető a könyv, aminek itt a
írtam erre vonatkozóan egy dolgozatot. Most Huszár Ágnes ebben a könyvében megvizsgálta a magyar nyelvben a nyelvhasználatot és a férfinő kommunikáció jellemzőt, és arra a következtetésre jutott, hogy a magyar a nemre nem érzékeny nyelv, tehát nem igazán számottevő. És nézzük egy kísérletet, amit én fogtok, illetve a kísérleti alapok. Hol ez egy szíves? Igen. Apa és fia autóval csetetlen mennek. Az apa meghalt, hogy a fiát kórházba szállították, ahol életbeti műtétet hajtott a fényből rajta. A sebész meglátta a beteget a beavatkozás előtt, és a következő mondta. Nem operálhatom meg ezt a gyereket, ő a fia. Ki az, aki megértett minden? Mondjad akkor, mi a szituáció megoldása? 5 éves anyja. Így van. Látod, akkor ez rendben van. Általában ez elsorvos esetben, hát ezt a mondatot, vagy ezt a rövid kis történet, tehát kétszer el kell olvasni ahhoz, hogy egyszerre valaki megértsen, mert itt a apa fia és a fia meg az, hogy a sebész, nem is gondoljuk, hogy az egy nő lehet, és akkor nem értjük az utolsó mondatot. Látom a magyar szinonima szótár, és ez egy nagyon régi, sajátom, mert nagyon szép kis eset, a közhely szótár. Ki tudja, mi az a közhely? Közhely. Aha, hogy mondanád másképpen? Én elsőben szóltál. Így van, tehát már ilyen frázis, ugye, úgy esetben sokszor használjuk már igazából, hogy jelent semmit. Igen, tehát a közhely szótárnak a szócikét vizsgáltam, és most én ezt napokon nagyon-nagyon örülök, mert már tudom, hogy már tudjátok, hogy nagyon röviden azért ezt a két szótárt választottam, mert ugye a szinonima szótárban azért van egy nyelvben több kifejezés ugyanarra hasonló cselekvésekre, mert több helyzetben fordulhat elő, tehát tipikus jellemző. És hát a közhelyek is, bár elítélendő dolgok, mert ugye az eredeti nyelvűséget, vagy az egyéni nyelv, vagy az ötletes kreatív nyelv használatnak a legnagyobb ellenségei, és hát ez a gondolkodásunkat is nagyon bespartjázzák. A közhelyek is valahol azért maradnak, hogy meg meg van igazságtalan, hogy nagyon sokszor előfordulnak a szituációk, amelyekre ezeket a kifejezéseket el lehet mondani. De hát tipikusak egy társadalomra nézve. Tényleg csak néhány érdekességet, ezek már a saját kutatom, hogy ezek 20 éves dolgok, és a tudományos vonalon már még csak most tisztult le ez a terület. A szinonima szótárban 12,500 szócikket vizsgáltam meg, és ebből a 154 olyan cikkszót találtam, amiben a férfiséggel, illetve a nőiséggel kapcsolatos. Ez a 58 vonatkozott a férfiakra és 79 a nőkre. Ami érdekes az, hogy a férfiakkal kapcsolatban, főleg a társadalmi szerep, társadalmi előben megöltött szerep, meghatározó szerepökre utaló kifejezések voltak előbbelük a nőkkel kapcsolatban, és az anyaság és a különböző testi funkciókkal kapcsolatos kifejezések. Aztán, de voltak ilyenek, hogy például a tanás szó esetében, ugye most jött az, hogy nézzük meg, ennek a szinonimáját, de nem szükséges, inkább elmondom. Ilyen szinonimák szerepelnek, mint tanárférfi, tanárember, tanbegyár, professzor, pedagógus. Ezek közül a nőket csak a pedagógusba lehet beleérteni, a többiben nem. Ugye, és tanárnő címszó nem is szerepel. Ez is egy érdekes dolog, hogy ugye, amikor megszólítjuk a leveleket, vagy megszólítást, mint ha megszólítjuk a leveleket, akkor meg a megszólításban minden szót van megölni. Tehát, hogyha ezt írnék egy levelet a tanár úrnak, akkor szívja már a
tanár úr, és minden szó a tanár, az úr is nagy Pető, nagyon jó. De hogyha egy másik kollega, akinek írnék levelet, akkor tanár úr, akkor csak azt tettem, az, hogy tanár, az egyre jó. A tanár úr az viszont ugye külön és nagy Petővel, de ez egy kis ütvegi, ami mindig is Igen, hosszan. Tanár, olyan is, hogy érdekes ez. Aztán viszont, hogy a nőknek mégis sokkal fontosabb a szerepe, az arról az, hogy a szinonima szótárban a nő 325, a férfiakról pedig csak 294 lehetőség áll rendelkezésükre, tehát ennyi szinonimával rendelkezik. Aztán aminek a legtöbb szinonimája van a nőkkel kapcsolatban, anya, asszony, banya, fesleg, lány, abszolút a prostituáltan 30 év, tehát ez abszolút értékben ez a legmagasabb. És terhes, nagyon érdekes, hogy az apa szóra 19 szinonima van. Igen, az anyára már csak 15. És ember, ugye a férfiakkal, ez is egy jellemző dolog, hogy az ember azt a férfival azonosítjuk, a nő aztán igazán. Azt is megnéztem, hogy melyek azok a szócikkek, amelyek eleve negatívak a nőkről vagy a férfiakról szólva. A nők 17, a férfiak pedig 6. Így van. Tehát a nőkkel sok kapcsolatban sokkal több a negatív kifejezés, mint a férfiakkal kapcsolatban. Ez biztos. Így van. Igaz. Van, 53 és 30. Tehát a nőkkel kapcsolatban 53 negatív tartalmú kifejezés. Hát nem az igaz a pejoratív vagy durvának minősített kifejezéseket soroltam ide. Vagy kapcsolatos a nemiséggel, tehát a nőiséggel vagy a férfiassággal. Ebből 117 a nőkre és 148 pedig a férfiakra vonatkozik, tehát a férfiak sokkal többször fordulnak elő. Általában ennek az az oka, a közhelyszótárban a pozitív vélemények aránya majdnem egyenlő a nők és a férfiak között. Viszont a negatív is a nőköztöthető, pedig 18% és 8% a férfiak, 18%-ban a nőkja. Na most, hát figyelj, ezzel sok minden van még ebben a kutatásban, meg így el lehetett volna divelődni vele, miért fontos ez? És egyáltalán a nyelv miért fontos? A nyelv, látjuk, hogy képes tükrözni és fenntartani a nőkkel és a férfiakkal kapcsolatos társadalmi beállítottságot, előítéletet, diszkriminációt. És azért vannak pontok, mert hogyha a nyelv a nemiségben megjelenő előítéleteket képes fenntartani, akkor ez minden területen igaz. Tehát ez akár a kisebbségi kultúrával kapcsolatban meglévő előítéletek, diszkrimináció fenntartására is alkalmas. Ma a nyelv és gondolkodás kapcsolata a szavak, azt mondjuk, hogy ugye ez megint egy folytatás az előző módon, a szavak meghatározzák a gondolatainkat. Gondoljuk a média nyelvi manipulációs módszereire, tudjuk, hogy ha pacifikációról olvasunk az újságban, az igazából bombázás jelent, mert valamelyik mondhat, ha beavatkozott egy ország webjeibe, ugye a pacifikáció címszó alatt lebombázni. A bevételnövelésről tudjuk, hogy ez egyértelmű az adóval, a munkaerőgazdálkodás az szóval akkor elbocsájtások várható, és hát vannak még itt ilyen kis nyelvi lelemények. Vannak túlkapások a nyelv és gondolkodással kapcsolatban, és vannak, akik olyan nagy jelentőséget tulajdonítanak a nyelvünkben meglévő
változtatásokat sürgetnek. Hát ez változtatásokat, ennek az egyik legjobb formája az, amikor egy angol jogi a fordításban, hogy mi atyák, ki hogy a mennyekben helyett, mi anyák és atyák, ki voltok a mennyekben áll. Tehát ez már azért nagyon durva. Aztán vagy amikor 2005-ös döntés nyomán a terrorista kifejezés túl durvának ítélték, és megtéve bűnözőket használtak helyette, Israeli criminals, vagy a bombázókat, persze ennek meg volt a háttérok az, hogy ott küzdöttek a Guantanamo-i foglyokért, amit is a Szlovákiáért. Az angol tanácsadó szövetsége a bukás kifejezés helyett a different success, vagyis a késleltetett siker kifejezést javasolta, hogy ugye azt tudjuk, hogy az angol dolgozatok értékelésében a nice a legrosszabb minősítés, de ez is egy pozitív minősítés, nice. Tehát. Jó? Na, és akkor még egy a partján mentem, víz magyarok, vízbe esett, vízes mentén mentem.
megmarad ezzel kapcsolatban. Örülök, hogy kaptam.